Sziasztok! Be szeretném mutatni, hogyan lehet Minecraft tört szerver készíteni. Először is nyissunk meg egy új mappát. Mappának most mindegy, mi a neve, nekem az lesz a DSFSD. Jó, ez kész. Menjünk fel a internetre. Hát ez eltart egy darabig, aj de kár. És menjünk fel a www.minecraft, vagyis hát Minecraft.net, igen, itt erre a In Browser Dovand, erre lépjünk rá. Ez mi? Rosszul lett a de idegár. Mindegy, ide beszokott adni egy olyat, hogy itt van egy kocka, itt alatta még egy, és ott alatta azt le kell tölteni, hogy Minecraft Server Exe. Azt letöltöd, a mappádba bemásolod azt a file mappát, így bele, azt kiveszek ennyiből, ezt a Minecraft Server Exe-t, egy ilyet, belerakod így, ezt elindítod, ide föl fog, így elindítod, futtatás, hova fut, és beadj egy olyat, hogy Minecraft Server, és így bontja ki a dolgokat nekünk, és eznek fel kell menni. Mindegy, x-eljük ki. Eznek úgy se kell majd üzemelnie. Mindegy, a server proprietors-et társítani kell. Társítás. WorldPad MC alkalmazással. Társítás. WorldPad. Akkor nem itt csináljuk meg. Nekem van itt egy másik szerver, amit is meg tudom csinálni. Keresünk egy olyat, hogy online mód, ez mindig falsa legyen, max players, ezt te állítod be, hogy mennyi legyen. Level name, hogy mi legyen a pálya neve. Legyen benne PvP, nekem van. Ide meg a szerver IP-t írt be. Nagyjából a fontosabb dolgokat elmondtam, ezt majd így be fogja adni, hogy menti a server proprietors mappa módosításait, rálírsz, hogy igen, újra elindítod azt a Minecraft Server Exe, és azt ki nem adja el, enne már zárt a Serious mókat arra, hogyha Serious lennék, akkor benne. De ma még elvileg sok videó fog futni nálam. Ennyi lenne mára, akkor bezár a mókat arra. Hello!